Debrecenben 1985. június 2-án indult be a trollibusz közlekedés, mégpedig a 19-es autóbuszt váltotta ki, és a Zégner térről indulva jutott el a köztemetőig. Ehhez az akcióhoz ilyen ZIU 9-es trollibuszokat vásároltak 20 darabot, jelen pillanatban már csak ez a 2 van a vállalat tulajdonában, és ebből a 2-ből majd szeretnénk egyszer egy darab trollibusz nosztalgia járművet készíteni. Tehát a nosztalgia trollibuszok között érdemes szót ejteni erről az Ikarus kaszniba szerelt és ZIU hajtásrendszerrel rendelkező járműről, amelyből mindösszesen 4 darab készült Debrecenbe. Ebből a 4-ből ez az egy maradt már meg, de ez eredeti állapotát, a bordót már nem tartotta meg, hanem ezt is átfestették a vállalat színére. Ennek a trollibusznak az érdekessége az, hogy a nagy utazószám mellett roppant gyors, tehát a ZIU hajtással olyan gyorsaságot értek el nála, amivel versenyben tud maradni a helyi közlekedésben. A Debreceni Közlekedési Részvénytársaság 2005 és 2007 között kezdte el a ZIU trollibuszoknak a lecserélését. Hófehér kivitelben szerették volna a kelet-európai piacon értékesíteni, a vállalat megvásárolta ezt a járművet. Ez a jármű trollibusz kivitelben Európában ebben az egyetlen formában létezik jelen pillanatban. A DKV rengeteg anyagi ráfordítással az utóbbi 2 évben helyreállította, és jelen pillanatban amellett, hogy üzemszerűen részt vesz a közlekedésben, még nosztalgia trollibuszként is üzemeltetik.